A készpénz használat alkotmányos védelmét kezdeményezte a Mi Hazánk Mozgalom egy ma benyújtott alaptörvény módosításban, Szlovákia és Ausztria alkotmány módosítását követve. Alapvető szabadságjognak tekintjük a készpénzes fizetést, ezért az annak betiltását célzó kormányzati és jegybanki lépéseknek gátat szabnánk. Támogatjuk a digitális fizetési lehetőségeket, de csak mint opciót. Torockai László áprilisi felszólalására válaszul Tálai András pénzügyminisztériumi államtitkár beismerte, idézem, valóban cél és szándék a készpénzforgalom visszaszorítása. Pedig ez a kormányprogramban nem szerepelt, választási programjuk pedig nem is volt. Ez így semmiképp sem korrekt. A készpénz használat alkotmányos jog kellene legyen a Mi Hazánk szerint. A készpénz már többször felmerült betiltásával újabb összeesküvés elmélet válhat valóra. Jelenleg a Kína, az USA és az Európai Központi Bank foglalkozik leginkább az új világrendnek ezzel a fejlesztésével, tehát a digitális pénzzel. A Covid diktatúra alatt már tettek lépéseket a totális megfigyelés felé, most pedig a még szabadságjognak tekinthető készpénz használat betiltásával egy gombnyomással el is vehetnék akárkinek a pénzét. Egyre elterjedtebb jelenség Magyarországon is, hogy nem lehetséges készpénzben fizetni, például az árukiadásra létesített automatáknál, fesztiváloknál, sportrendezvényeken is egyre gyakoribb ez. A posta bezárásokkal pedig az idősebbeket is kényszerítik a bankkártya használat felé. Sok helyen például a tömegközlekedési jegyet sem lehet már vásárolni készpénzért, így büntetés is várhat a bankkártyával nem rendelkezőkre. Szakács Árpád már többször felhívta a figyelmet, hogy a készpénz az emberi szabadság utolsó bástyája, ő így szokott fogalmazni. Egyes helyeken olyan súlyosan elterjedt a digitális fizetési módnak a kizárólagossága, hogy a bankkártya nélküli ember már szinte nem tekinthető a társadalom teljes jogú tagjának. Már csak néhány lépésre vagyunk attól, hogy például a kijárási korlátozást ötvözzék a lakóhely néhány kilométeres körzetén túl való fizetési tilalommal, vagy hogy ne vásárolhassunk akárhova vonatjegyet. Mindezek a veszélyek a készpénz megvédése esetén viszont nem állnának fent. A készpénz két további előnye az alkalmazhatósága, áramkimaradás vagy számítógépes támadás esetén. A korrupció visszaszorítása álságos érv a készpénz betiltása kapcsán, hiszen az igazán komoly visszaélések nem forintban, hanem dollárban vagy euróban folyhatnak, ezután is a politikus bűnözők legnagyobb örömére, ahogy a törvényesített formájú gazdasági bűnözésnek is számtalan formáját látjuk közbeszerzési eljárások keretében is. Szlovákiában már viszont alkotmányba foglalták a készpénzfizetés jogát, és Ausztriában is folyamatban van. Itt az ideje Magyarországnak is lépnie. A Mi Hazánk szerint ugyanakkor az elinflálódott 5 forintosok kivezetése elfogadható, amit egyúttal szorgalmazunk is, miután az 5 forintos érme már a saját anyagköltségét sem éri meg, sőt, az színes fém hulladékként az tulajdonképpen többet ér, mint fizetőeszközként. Az MND 15 éve vonta be a forgalomból az 1 és 2 forintos érméket, akkor ez nemzetgazdasági szinten 3-4 milliárd forintos megtakarítást eredményezett. Az EU-ban sajnos rekordnak számító magyar inflációs mutatók miatt pedig immár indokolt az 5 forintosok kivezetése, azonban általánosságban a készpénz megvédése pártján áll a Mi Hazánk Mozgalom.